úgy, hogy levágják, megpucolják, és jövök érte pénzért. Én azt hittem, hogy főzze meg, vagy csüsse meg, és akkor jön olyan csirkét vennék, hogy levágják, megpucolják, és jövök érte. Van olyan csirkéjük? Nem fog kapni a faluban. Nem, mindenkinek annyi van, amennyi kell. Nekem is van egy komoly farmom. Ugye hány darab van nekem? Előre kifizetem. Hová költözzek? Nekem megvan a helyem. A fiam mellett a temetőben. Jó, nem mondjon már ilyet. Igen. A csirkőről beszél, a csirkét szeretem volna. Menjünk. Tudják, hogy halt meg a fiam? Nem mondjon Hogy? Fiabál, nekem déli időben, ennek most 5,5 éve. Fiabál, Anna, hol vagy? Mondom, mi van Éva? Itt vagyok. Gyere gyorsan, az István nagyon rosszul van. Nagyon rosszul. Nem szereti hallani se. Nagyon tragikus volt. Jövök át, akkor már a konyhába, a szobából a konyhába így lebukva, a bal tenyere már így kifordulva, kék, és az én apám 26 évig volt halott én a faluba, úgyhogy én tudtam, hogy mi a halálnak mi a jele. Mondom, Éva, itt már kötve jöttek az orvosok, azt mondták az orvosok, hogyha 5-en lettek volna, akkor se tudták volna, ez azonnali szívriállás volt. Azonnali szívriállás volt, igen, és nem tudtunk segíteni rajta. Szomorú. Igen, és nem volt 30 éves a fiatalember. Hány éves? Nem volt 30. Igen, és olyan magas volt, még erősen, mint Mint a Feri? Na, ő lesz. Igen. Hát úgy, hogy vigyázzon magára. Tudom. És nem volt itt. A gyerek ott volt a másik. Régen.